Sziasztok! A mai alkalommal a paternosztárkötést fogjuk megtanulni. Az első lépés, hogy képezzünk egy hurkot a zsinóron, majd a középső ujjainkat használva tartsuk azt feszesen. A hüvelyk és mutatójainkkal kezdjük el tekerni a zsinort, én 7-szer tettem ezt meg. Ha ezzel megvagyunk, akkor a keletkezett hurkon úgy tassuk vissza az alsó szálat, mint ahogy az a videón is látszik. Ennyi az egész. A következő lépés az, hogy elkezdjük lassan meghúzni a csomót, úgy, hogy a menetek szépen egymás mellé zárjanak. Előtte a zsinort persze nedvesítsük meg. Szépen alakul. Majd továbbra is lassan, de húzzuk véglegesre a csomót. Ha jól csináltuk, akkor így kell kinéznie. A menetek szorosan egymás mellé ereszkednek. Sikeres pecát, görbüljön mindenkinek! Köszönöm, hogy megnézted, ha tetszett a videó, akkor szólj hozzá, iratkozz fel, vagy pedig oszd meg barátaiddal.